Sziasztok! Most azt fogom nektek megmutatni, hogy hogyan kell egy jégkrémet készíteni. Először is kell egy narancssárga, vagy esetleg egy citromsárga gumi, amit pedig 3-szor rátekerünk a horgolóbotra. De nem muszáj horgolóbotnak lennie, lehet ilyen kis bot is. És akkor fogunk 2 gumit hozzá, és akkor azokat így ide beakasztjuk a végébe, így, és ezt pedig így áttoljuk erre a 2 gumira, és akkor ezt pedig így beakasztjuk, és akkor így kész is van egy kicsike rész belőle. Aztán fogunk megint 2 gumit, így, és most ezt fogjuk így az egészet így átcsúsztatni, és itt is, ezt így itt beleakasztjuk. Így vagyunk most, így, és megcsináljuk még egyszer, ugyanúgy, vagyis hát most ezt így átrakjuk erre a gumira, és ezt pedig így ide beakasztjuk, így, és azután jön az, hogy megfogunk 2 fehér gumit, vagyis most így ez lesz a pálcája, megfogunk 2 fehér gumit, azt is ugyanúgy ide beakasztjuk, és akkor ezt is ugyanúgy, mint a narancssárgát, így rárakjuk. Aztán egy bármilyen színű gumival, amilyen színűre akarjuk a jégkrémet, olyan színű gumival megint 2-t, és hát én most kékkel csinálom, és ezt is ugyanígy, ezt így itt rácsúsztatjuk erre. Csak arra kell vigyázni, hogy ne jöjjön ki a végéből, mint például nekem is, ez a gumi. Így, rajta is van, és most itt így vagyunk. Aztán fogunk még 2 gumit, azt is ugyanígy ide beakasztjuk, és akkor ezt is így átfőzzük ezen, így, és akkor fogunk még 2-t, hogy a többinél is, és ezt is így áthúzzuk ezen, így, és azután pedig fogunk még 2-t, azt is ugyanígy, és ezen ugyanúgy átcsúsztatjuk, így, és így állunk most, így, és itt a fehér alatt nem, vagyis a fehérben így, tehát így állunk, és akkor itt kifeszítjük, és akkor a fehérbe így belerakjuk a horgolótűt, és tehát így, és így állunk, aztán fogunk még 2 gumit, és azután a fehéret megint így átcsúsztatjuk, így, fogunk még egy fehéret, vagyis 2 fehéret, azt is így átcsúsztatjuk, és akkor így állunk, aztán megint megfogunk 2 olyan színt, amit választunk, így, és itt is a fehéret így átdugjuk, fehéren átdugjuk, és akkor itt is így átdugjuk, és akkor mi most így állunk. Azután pedig megfogunk megint 2 olyan kiválasztott színt, amilyen
amilyet szeretnénk, és azt is ugyanúgy itt belefűzzük ebbe. Aztán pedig még egyet. Így, és ezt, csak ezt, ezen így átcsúsztatjuk. Így, és akkor azt is így rárakjuk. Hát most így vagyunk. Így. És ezután pedig fogunk megint egy kiválasztott színt, és itt is most csak itt az elsőt, vagyis mind a kettőt átdobjuk, tehát mindegyiket rácsúsztatjuk erre a 2 gumira, így. Így. Aztán pedig így állunk, és akkor ezt így itt levesszük róla. Így. Igen, és akkor most mi itt így levettük, de most újra így felfűzzük. Úgy ugyanúgy abba a gumiba beledugjuk a tűt, miben volt. Itt is van ez, amit itt fogok. És abba a 2-be így belerakom a tűt, és akkor így. Tehát itt tartunk, és itt most ebbe a fehérbe bele kell, hogy dugjuk ezt a margolótűt, és ezután meg fogunk, elnézést kérek az előzőért, tehát itt beledugtuk ebbe a fehérbe, és most megfogunk 2 fehéret, és azt a 2 fehéret pedig így beakasztjuk ide, és a fehéret pedig a fehéren áthúzzuk. Aztán, tehát, hogy itt ezt ezen áthúzzuk. Csak kicsit nehéz, mert sok van belőle. És át van így húzva. És ezt egy kicsit nehéz, tehát így áthúztuk, és akkor ezt így itt beakasztjuk. Aztán megfogunk megint 2 gumit, csak kicsit nehéz megfognom. Tehát megfogunk 2 gumit, és azt is így a fehéren itt áthúzzuk, és aztán megint 2 gumit, most a kéken, és aztán megint még 2 gumit, tehát így már 3 guminak kell lennie, így, itt is áthúzzuk, vagyis hát nem 3 guminak kell lennie, de mindjárt mutatom, hogy csak mindig kijön. Tehát most így folytatom tovább, tehát most itt vagyunk, és akkor ezt itt áthúzzuk ezen, vagy pedig így
így rá is csúsztathatjuk erre a 2 gumira, így, és akkor ezt itt így lefogjuk, na, és ezt pedig így ide ráakasztjuk, így állunk, és aztán megint megfogunk 2 gumit, és ezen most az egészet áthúzzuk, így, most nem csak ezt a 2-t, hanem az egészet át kell, hogy húzzuk erre, ezt a 2-t is, így, tehát én ezt itt most mutatom előről, hogy ezt a 2 gumit így ráakasztjuk, nagyon erősen itt tartani kell, és akkor itt az egészet így rá kell csúsztatni, szépen lassan, mert különben nem nagyon fog sikerülni. Jaj! Mint ahogy most nekem sem sikerült, de megoldottam, tehát azt már, és ezt már átfőztük, és most ez a 2 jön. Ugye át kell rajta főzni, és akkor most itt tartunk, és akkor ezt pedig így rárakjuk erre. Így. Igen, és ez most akkor így van, és most ezt átcsúsztatjuk ezen, tehát így megfogjuk, és akkor itt így ezt átcsúsztatjuk. Várjunk csak, nem így kell, elnézést. Tehát innen folytatjuk tovább. Először is, bocsánat, de rosszul csináltam. Tehát, hogy mi ezt itt kihúzhatjuk, így, és akkor ezt így le is rakhatjuk. És akkor így vagyunk, és akkor ezeket, és hát akkor mi ezeket itt ezen átfűzhetjük, ugyanúgy vissza. Csak vissza kell fűzni, mert rosszul csináltuk, vagy rosszul csináltam. Így, és még ezt is így vissza rá kell, hogy fűzzük. Ezt is így itt megfogjuk, és akkor itt rárakjuk, ezt is. Így. Tehát így vissza kellett erre így rakni. Így, és akkor most megfogunk egy fehér gumit, így, és akkor ezt pedig így erre rácsúsztatjuk az összes kéket, így, rajta is van, és akkor ezt pedig mi itt így rárakjuk, mint ahogy mindegyiknél. És itt is, ahogy szoktam mondani, hogy így vagyunk, és akkor ezen át kell, hogy csúsztassuk. Így. Így át is van csúsztatva, és akkor így egy kicsit meghúzzuk, és akkor kész is van a jégkrém. Tehát így nézett ki a jégkrémünk. Biztos finom lesz. Sziasztok! Utoljára még megmutatom, hogy így néz ki. Kicsit kerek lett, de nem baj, akkor kerek jégkrémünk van. Így. És akkor sziasztok!